magyarok sok mindenre büszkék lehetünk, többek közt a világörökség részét képező táncház módszerünkre is. Az 1970-es években Budapesten kibontakozó mozgalom rendületlenül terjedt tovább határainkon innen és túl, így a ma emberének is remek szórakozást és közösségi élményt nyújt. Magyar gyermekek és felnőttek tízezrei fújják ugyanazt a dallamot, ropják ugyanúgy a táncot. Stábunk utána járt, hogyan is kezdődött mindez. A táncházmozgalom kialakulásának előzménye Bartók Béla, Kodály Zoltán és Lajta László népzenegyűjtő tevékenysége, illetve a két világháború közt a népi hagyományok színpadi bemutatására létrejött Gyöngyös Bokréta mozgalom. Már 1969-et írunk, amikor Martin György Kallós Zoltánnal és Stanó Pállal együtt Széken elkészíti a hangosfilmes gyűjtést, majd követi őket székre az új koreográfus nemzedék, Foltin Jolán, Novák Ferenc és Tímár Sándor is. Óriási szerencse volt az életemben ez a széki találkozás, mert egy olyan állapotot találtam, amire azt tudom mondani, hogy körülbelül a 18. század társadalmilag is, és kultúrájában is. A Tata ugye mindenkinek át akart adni mindent, tehát nem csak engem vitt el oda Székre, hanem elvitte a Foltin Jolánt, elvitte a Lelkes Lajost, a Stoller Hubát, és ezekből a látogatásokból aztán úgy összeállt a fejükben, hogy kellene csinálni itt is egy ilyen táncházat, ahol úgy együtt táncolnak. A Tata lakásán pattant ki ez a gondolat a fejükből, én is ott ültem nála bizonyos kékfestős asztalnál, és így született meg az első táncháznak a gondolata. Az 72-ben volt, a Jókai téren volt, az volt az írók könyvesboltja. Az ajtóba ott állt a Lelkes és a Stoller, és mint a széki táncházba a kezükbe egy pálinkás üveg, és mindegyiken egy kis pántlika. Nekem egy nagy 2 méteres képem a bejáratnál fogadta a látogatókat, és bent pedig ment a táncház. Ez egy nagyon nagyszerű, felszabadult közösségi öröm volt a budapesti táncház. Van, amit megtaláltak ezek a fiatalok, és hát aztán tegyük hozzá, hogy végül is ezt ilyen országos mozgalommá, ezt a Sebő Feriék, meg a Tímár Sándor fejlesztették tovább, akik a Fehérvári úton létrehozták azt a rendszeresen működő táncházat, ahol már nem csak a táncegyüttesek jöttek, hanem jött fiatal apraja, nagyja, és akik közül sokan ott tanultak néptáncot. A táncház töretlen sikere olyan tömegeket megmozgató rendezvényeket hívott életre, mint az idén már 38. alkalommal megrendezett országos táncház találkozó és kirakodóvásár, vagy a Hagyományok Házából indult, de határainkon is átívelő Táncház napja. A világ számos pontján találkozhatunk magyar tánchazakkal, ahol akár a tanulni vágyó kezdők, de a néptáncban már jártasabb táncosok is remekül szórakozhatnak. Ugye a táncház tulajdonképpen arról szólt, hogy a falusi emberek szervezett keretek között egy jót mulassanak, levezessék az indulataikat, feszültségeiket, megéljék az örömeiket. A mai 21. század embere is egy közösségbe tudja megélni a mindennapjait tulajdonképpen. Barátságok szövődhetnek itt is, és saját örömödre tudsz szórakozni.
sok ezer, sok tízezer, sok százezer embert megmozgató közösségi formáról beszélünk. Ezt a zenei anyanyelvet és ezt a táncos anyanyelvet ismerjük meg itt a Táncházban, és ennek a különböző táji változatait. És az a cél és az a lényeg, hogy minél többet megismerj ebből. Vannak mélyfúrások, hogy egy-egy kis területet minél alaposabban megismerd, de általában arról szól a Táncházz, hogy minél több és színesebb képet kapja arról, hogy hogyan is él ebben a kis Kárpát-medencében ez a táncanyag. Sokkal nagyobb a feladatom nekem is végre, mint egyébként, amikor kiállok a színpadra, és egy betanult anyagot eljátszom, és megszerettetem a közönséggel, mint egy ilyen eszenciát, hanem bele tudok helyezkedni abba az adott tájegységbe, abba a stílusba. Én magam döntöm el, hogy milyen dallamokat játszok, illetve az előttem álló táncos, ha ismerem és tudom a nótáját, akkor én meglephetem azzal, hogy neki muzsikálok. A te saját kedvenc dallamaidat itt a zenekar mögötted elhúzza, és odaállhatsz a zenekar elé, kérhetsz tőlük zenét, rendelhetsz tőlük nótákat. Óriási jó érzés azt látni, ahogy táncolnak, hogy visszajeleznek, ahogy jeleznek, hogy kicsit nagyobb tempót kérek, és akkor megadom neki, és megköszöni. Gyönyörű látványa, hogy a párok egy-egy tánc alatt, ahogy alakulnak át, még magukon belül is. Először még csak megérintik egymást, megforgatják egymást, és a végén egy ilyen teljes őrületbe megy át. Hihetetlen jó érzés. Azért szeretek nagyon táncházba járni, mert ez egy olyan komplex élményt nyújt nekem és a barátaimnak, ami így abszolút felszabadítja ezeket a hétköznapi dolgokat, abszolút jó érzéssel tölt el. Választhatok, hogy éppen aktív vagy kicsit passzívabb részese szeretnék lenni a táncháznak, mert hogyha úgy érzem, akkor csak zenét hallgatok, igényes népzenét, de hogyha szeretnék, akkor táncolhatok is, beszélgethetek. A Hagyományok Házában gyönyörű, hogy van tánctanár, és van külön kezes. Tényleg mindenkire és mindenre figyel, rendet tart a táncházba, a rendszert vezeti. Teljesen természetes dolog az, hogy egy táncházban megfogom valakinek a kezét, megfogom a vállát, megfogom a derekát, hiszen arról szól, hogy a férfi jól esően táncoltassa meg a párját, táncoltassa meg a nőt, nyújtson neki abban a fél órában, negyed órában, amíg együtt táncolnak, egy nagyon jó élményt. Gyermekpszichológusként dolgozom egy nevelési tanácsadóban, illetve egy kamasz ambulancián is dolgozom, egy ifjúsági irodában. Foglalkozom hátrányos helyzetű családokkal is, illetve most így a szakvizsgához kapcsolódóan így a magánpraxis kiépítésére törekszem. Szakmámból fakadóan is nagyon fontosnak tartom, hogy olyan minőségi hobbim és szórakozási formám legyen, ami ténylegesen feltölt. Tehát, hogy minőségi dolog szemben akár mondjuk egy olyannal, hogy csak úgy spontán elmegyünk valahova kikapcsolódni. Tehát, hogy ehhez képest egy minőségileg másfajta tevékenységet jelent számomra. A táncházak azért nagyon jók, mert az ember úgy nem érzi magát feszélyezve, hogy éppen nem profi táncos, hanem akkor sajátítja el a lépéseket, mert általában minden táncház elején van egy rövidebb vagy hosszabb tánctanítás, ami nagy körbe nem is kell, hogy párban érkezzen az ember, hiszen mindig akad pár. Tanulhatok tovább, pontosíthatok tudásokat mindenféle ilyen mesterkurzusokon, illetve sokszor vannak olyan néprajzi előadások is, amik így tovább bővítik a tudást, szóval azért ez egy nagyon nagy dolog, hogyha nagy néprajzos nevektől hallasz előadásokat, meg személyes élményeket, beszámolókat, sztorikat, szóval ezek ilyen nagyon, számomra nagyon fontos dolgok.
itt mindig kiváló tánctanítások szoktak lenni, szívhez szóló élő muzsikával, fantasztikus előadások, remek hangulat. A mai tánc az nekem nagyon új volt, nagyon új tánc, de nagyon jó volt ezt is megismerni, meg jó hangulat is volt, jó tanárok, ezért megérte eljönni. Felnőtt koromban ismerkedtem meg közelebbről a magyar népzenével és a magyar néptánccal. Előtte is mindig táncoltam valamit, majd gyerekeket is tanítok néptáncra óvónőként. Már kisgyermekkorban is gyerekeknek nagyon klassz, szuper lehetőség, hogy rengeteg táncház van, gyerektáncházz, ahol a gyerekek megismerkedhetnek a népzenével és a magyar népi gyerekjátékokkal, és ez nagyon-nagyon fontos, hogy átéljék ezt a nagyon klassz élményt. Általában ezeken vannak kézműves foglalkozások is, ahol ügyeskedhetnek is. Nagyon sokat tud adni, tehát onnantól kezdve, hogy akár a mozgásfejlesztés, vagy bármilyen gyerekkori készségek fejlesztése, szociális készségfejlesztés, mindenben fantasztikus, ritmusérzék, énekelni tanulás, vállalni magam. Nagyon sokszor tipikus rosszaság gyerekek azok, akik a néptánc próbákon sziporkáznak, és hogy ez is annyira tök jó, hogy azt gondolom, hogyha már egy területen egy kisgyerek megtapasztalja azt, hogy sikerélménye van, akkor azt ki tud hatni a többi területre is, és esetleg az iskolában is egy kicsit módosul az ő viselkedése. Megtanulhatják azokat a viselkedési formákat, szabályokat, ahogy egy közösségben illik viselkedni. De ott is ugyanarról szólt, hogy a gyerek szintjén a saját kis testével, amit meg tudott valósítani, ott is tanulja meg azt, hogy szépen egyenesen húzza ki magát, szépen menjen oda a lányhoz, szépen kérje fel, szépen táncoltassa meg. Hát nagyon szerencsés vagyok, mert a nagyfiam is néptáncol. Szuper dolog az, hogy az olyan gyerekek, akik már kinőttek a gyerektáncházból, de még nem nőttek bele a felnőtt táncházba, nekik alkalmuk nyílik kamasztáncházba járni. Működik a városban tini táncház, ahol természetes, hogy az a gyerek, aki kinőtt ebből az apró táncakorosztályból, ugye kiskamasz, nagykamasz, az már el tud járni egy kifejezetten az ő korosztályának szervezett táncos eseményre is, és ezt kamasztáncháznak nevezzük most. És oda szoktam érte menni. Ott már nem vagyok ott, mert az úgy nem lenne jó, de érte megyek és elviszem. A műsor a Hagyományok Háza megbízásából készült.